Több héten keresztül hangos volt a sajtó, és itt az Egyenes Beszédben is többször foglalkoztunk, a Paralimpiai Bizottság volt elnökének, Gömri Zsoltnak a különböző történeteivel. Mikor, milyen jogcímen döntött úgy az elnökség, hogy ő visszafizetheti az elnökség javaslatára egy neki adott pénzből visszanemtérítendő segítségnyújtás címen a devizahitelét, aztán különböző utazásokat próbáltak paralimpikonok, parasportolók is megmagyarázni, nyilván a politika is beleszállt a történetbe. Na, eljutottunk addig a szintig, hogy aztán Gömri Zsolt lemondott, és már azóta volt is elnökválasztás, Szabó László lett az új elnök, akitől már idéztünk is az elmúlt másodpercekben, és azt mondta, hogy szeretné a bizalmat visszaállítani a bizottság irányába. Szabó László a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! És azt hogy fogja csinálni? Nem lesz könnyű, sok metszete van, kormányzat, olimpiai bizottság, társszervezetek, szponzorok, és természetesen legfőképpen maguk a sportolók és az edzők azok, akik felé meg kell mutatni azt, hogy egy újra tervezés van, egy újraindulás van, és az a paralimpiai bizottság, amit én vezetni szeretnék, az maga mögött hagyja a hisztiket meg a botrányokat. Kormányzat irányába is? Gajs Tamás alelnöksége alatt megkopott a bizalom a kormány és a paralimpiai bizottság között? Hát olvastunk kormányzati szereplőknek, meg hallottunk kormányzati szereplőknek a nyilatkozatait ezzel kapcsolatosan, amit nehezen tudok másképp értelmezni, mint úgy, hogy a bizalomon esett némi csorba. Ez a kimondottan Gömri Zsoltnak szóltak, nem? Hát igen, de nehezen elválasztható a kettő egymástól, nem? Ha a paralimpiai bizottság elnökével kapcsolatosan merülnek föl ilyen kérdések, akkor az nyilván rávetül az egész szervezetre. Az egész elnökségre mondjuk? Az érdekel bárkit is, most tényleg nagyon őszintén szól, hogy ki a Magyar Paralimpiai Bizottság, kik vannak a Magyar Paralimpiai Bizottság elnökségében, nagyszerű emberek egyébként, akik nagyon sokat segítenek a Paralimpiai Bizottságon. De az az igazság, hogy valójában a Paralimpiai Bizottság is egy mellékes kérdés. A fontos kérdés az az, hogy általában a fogyatékosok sportja, a fogyatékkal élő embereknek a sportjára vetült árnyék. Én azt hiszem, hogy sajnos igen, ezt az árnyékot kell elűzni az elkövetkezendő hetekben. Ebben biztos, a fogyatékkal élő emberek sportjára, magukra, esetleg a sportolókra vetült árnyék? Csak hát, nem? Persze, hát nem? Egyetlen egy hír sem szólt arról, hogy bármiféle erkölcsileg mondjuk, ha jogilag nem is, de erkölcsileg megkérdőjelezhető juttatásból melyik parasportoló részesült. Erről nem szóltak a hírek? Nem is így értem a dolgot. Úgy értem, hogy a fogyatékos sportot irányító vezető szervezet működésével kapcsolatos viták, azok óhatatlanul érintik azokat is, akik magát a sporttevékenységet végzik. Ők megkérdőjelezhetetlenek, és a tisztességük és a becsületük az nem is kérdőjeleződött meg. De hogy belekeveredtek ebbe a történetbe, semmiképpen nem jó nekik. Az biztos, hogy semmi, az egyetlen szereplőnek sem jó, de azt nem gondolnám, hogy ezek a negatív hírek rájuk is árnyékot vetettek. Ők ennek a történetnek sokkal inkább úgy voltak a szereplői, hogy talán a hosszú évtizedek óta először egyszer csak felemelték a hangjukat, és azt mondták, hogy most már kiállunk saját magunkért, és most derültek ki olyan dolgok, hogy nélkülöznek, így élnek, hogy élnek, nagyon-nagyon súlyos dolgok. Tehát, hogy nem csak a sporttal foglalkoznak, hanem súlyos hétköznapi megélhetési gondjaik vannak. Tehát nem rájuk volt negatív ez az egész történet. Mi a kérdés? Hogy miért gondolja azt, hogy igen? Még mindig nem értem. Nem nagyon tudok mást mondani, mint amit mondtam, hogyha az egész paralimpiai bizottsággal kapcsolatosan bizalmi kérdések merülnek föl. Az elnökkel kapcsolatban voltak bizalmi kérdések? Nem csak az elnökkel kapcsolatosan voltak bizalmi kérdések, akkor ez sajnos rávetül az egész sportra, és mindenki egy picit ilyen összehúzott szemmel figyeli, hogy mi is történik ott. Én szeretném ezeket a szemeket kikerekíteni. De nem igaz, hogy ez rávetült volna a sportolókra. Hát akkor itt nem jutunk előrébb. Gondolja, de nagyon fontos, hogy megértsem, és megértsük, hogy ön mit gondol erről a történetről. Azt gondolja, hogy Gömri Zsolt elnöksége alatt, és az ő ügyeivel kapcsolatban kiderült történetek, azok rossz fényt vetnek a paralimpikonokra, a parasportolókra, beárnyékolja az ő tevékenységüket. Nem igaz.
Hát maximum az elnökség tevékenységét árnyékolja be, és innentől kezdve önnek nagy feladata van, hogy ezt az árnyékot, ezt elhessegesse. De hát innen kezdtük a beszélgetést, hogy a dolgunk most a bizalom helyreállítása. És ezt a bizalmat, ezt helyre kell állítani a sportolók irányába, mert maguk a sportolók is azt érezhetik, hogy mindaz, ami történt a Paralimpiai Bizottság körül az elmúlt hónapokban, az nem tesz jót az ő sport teljesítményüknek. Bár éppen az elmúlt napok ellenkező példáját hozták, kerekesszékes vívásban, triatlonban, ma indul a Glasgow-ban az úszóvilágbajnokság, reméljük ott is sok éremmel jövünk haza, úgyhogy a sportolók azok helytállnak. Mint ahogy eddig is. Hogyha a bizalmat helyre kell állítania, azzal az elnökséggel hogyan tudja, amely elnökség ugyanúgy részese volt Gömri Zsolt elnökségének is, már hogy elnöki idejének, és minimum tudtak róla, vagy adott esetben meg is szavazták, vagy jóvá hagyták a például megkérdőjelezhető juttatást a devizaitel visszafizetésére? Az, hogy a Paralimpiai Bizottság elnöksége kikből áll, erről a döntést a Paralimpiai Bizottság közgyűlése hozza meg. Én csak egy elnök vagyok, nem tudok elnökségi tagokat sem választani, sem leváltani. Hát ön vállalta a bizalom helyreállítását. Hát ugyanazokkal az emberekkel hogy fogja? Nem csak ugyanazokkal az emberekkel, két új elnökségi tagot választottunk, két fogyatékkal élő, megkérdőjelezhetetlen tekintélyű férfi személyében, úgyhogy vannak új elnökségi tagok de is. De 10 régi, nem? Nem, 7, ha jól számolom, de lehet, hogy csak 6, most hirtelen össze tudnánk adni. Hát csak a kettőhöz viszonyítva. De ez nem egy matematikai művelet. Ez annak a jelzése a két új elnökségi tagnak, illetve az én megválasztásom, hogy bizony el kellett végezni egy korrekciót a közgyűlésnek, ezt a korrekciót ma ennyiben végezte el, és ezen én nem tudok változtatni még akkor sem, ha akarnék. Pásztori Dóra írta, mondta, hogy gyakorlatilag bábúcsere történt az elnökségére. Mit szól ehhez? Semmit. Ön egy bábnak tartja saját magát? Nem tartom bábnak saját magamat, de hát ez olyan hülyén hangzik, hogyha az ember ezt magáról kívánja bizonygatni, majd a tettek beszélnek, amiket majd az elkövetkezendő hetekben, hónapokban teszek. Dóra egy szenzációs sportoló, nagyszerű sportteljesítménnyel a háta mögött, és egyébként emberként is egy kiváló személyiség, egy szeretetre méltó valaki. Tiszteletben tartom a véleményét. A tettek fogják valóban ezt az egész történetet igazolni, és az ön szavait is, de akkor beszéljen a tettekről, hogyan, mit lép, akár a bizalom helyreállításával, akár a fogyatékkal élők és nem fogyatékkal élők, sportolók esetében azonos mércéjének az elérésében, mit fog ön csinálni? Hát rengeteg feladat van. A Gerevics ösztöndíj, talán a nézők kedvéért mondjuk el, hogy ez mit jelent, hogy ez a legkiemelkedőbb sportolóknak járó havi apanázs, ami segíti őket abban, hogy ne legyenek anyagi problémáik, hanem a versenyekre, a felkészülésre tudjanak koncentrálni. Itt biztos, hogy egy átalakításra van szükség, mai arányaiban sokkal kevesebbet kapnak a fogyatékos sportolók az épekhez képest, mint amennyi szerintem járna nekük. Ez egy vita lesz majd az Olimpiai Bizottsággal, meg az állami sportvezetéssel. Rióra készülünk, 15 hónap múlva paralimpia lesz, a riói csapatnak a felkészülését is segíteni kell, sporti egészségügyi, sportdiplomáciai, egyéb eszközökkel. Nemzetközi kampányra is készülünk, ha úgy tetszik. Az Európai és a Nemzetközi Paralimpiai Bizottságnak is közgyűlése lesz ősszel. Itt is megpróbáljuk újra pozícionálni a Magyar Paralimpiai Bizottságot. Sok dolgunk lesz. És a múlttal mennyire fog foglalkozni? Hát megpróbálok a legkevésbé. De ez nem is dolga, tehát hogy voltak-e visszaélések, pénzügyi, erkölcsi, tehát múlttal való szembenézés, hogy a bizalom újraélesztése szempontjából nem kellene egy ilyen tisztázó, nem tudom micsoda vizsgálatnak lehetne hívni, valószínű, csak az már egy kicsit olyan furán hangzik, de valami nem kellene? Hát ugye erre két eszköz van, az egyik, hogy folyamatban vannak rendőrségi, ügyészségi vizsgálatok, ezek zajlanak, amennyiben a hatóságok igénylik a Paralimpiai Bizottság közreműködését, akkor ezt meg fogjuk tenni, amióta én elnök vagyok, egy hete ilyen igény nem érkezett, lehet, hogy még fog. Másrészt pedig természetesen most is folyamatban van egy átadás, átvétel, veszem át a szervezetet, annak minden gazdasági, jogi vonatkozásával, ha ott esetleg valamit olyat találnék, ami nem tiszta van, vagy nem világos, akkor nyilván azt is fel fogjuk tárni, egyelőre. De ezeket, amiket átvesz, át is fogja nézni értelemszerűen? Nem nagyon van más lehetőségem. Miért lett ön az elnök? Azt hiszem, hogy azért lettem az elnök, már amennyiben ezt nekem kell magyarázni, és nem a választóknak, mert talán most az a
bocsánat, hogyha ez nagy képűségnek vagy kevésségnek tűnik, de talán az a konszenzus teremtő készség, az a higgadtság, nyugodtság, ami bennem megvan, genetikusan van ez így, a szüleim által, nem nincsenek semmi különösebb titka, ez most szükségeltetik. Egy olyan felzaklatott állapotból kell visszajönni egy nyugalmi állapotba, amihez egy olyan valakire van szükség, aki ezt a nyugalmat meg tudja teremteni. Sokan úgy látták, hogy én erre alkalmas vagyok, talán így is van. Ön mindig ilyen nyugalmat teremtő volt a saját környezetében, a munkájában? Hát amikor utoljára vendégem volt, akkor épp az MTVA-ról beszélgettünk, az éhségsztrájkolókról beszélgettünk. Nem volt annyira nyugodt szerintem az ön szerepe. Én másképp emlékszem, szerintem én nagyon nyugodt voltam akkor is. Nyugodt volt, és most is a nyugodtságot fogja megteremteni. Azért is többen feltették már önnek ezt a kérdést, hogy ön lett a Paralimpiai Bizottság elnöke, mert a megválasztás előtt pár nappal, inkább már héttel, azt mondta, hogy nem. Aztán egyszer csak történt valami, vagy rábeszélték önt, és úgy gondolta, hogy hát akkor ezt érdemes elvállalni, vagy nem is volt más választása? Hát pontosan az történt, amit az előző kérdésében firtatott. Beléptem egyfajta olyan szerepbe, ami egy ilyen mediátori, közreműködői szerep. Megpróbáltam a feleket először külön-külön leültetni, aztán egy asztalhoz terelni őket. Ez egy rendkívüli közgyűlés keretében meg is történt. Ott ugye új felügyelőbizottságot választottunk, az előző elnök lemondott, kitűztünk egy új tisztúító közgyűlést. Én tényleg nem akartam Paralimpiai Bizottság elnök lenni, de most ezt nem akarom ilyen önigazolásként mondani, tényleg így van, aki hiszi, hiszi. És utána következett az a pillanat, amikor néhány szövetség megkeresett, és azt mondta, hogy szerintük az a tudás, ami nekem megvan, nem olyan nagy szám ez egyébként, picike dolog ez, de most erre van szükség. Ez a tudás, ez talán elnökként is érdemes volna kamatoztatni. És nem azért lett ön az elnök, mert ön Dajs Tamás embere? Vagy Dajs Tamás az én emberem. Hát az enyém biztos nem. Most azt melyik az sejtem igaz? Egyébként, az tehát ez nem egy nagy meglepetés. Nem, csak azért, mert mi nem voltunk munkatársak. Tehát vendégem volt már sokszor ilyen szempontból, akkor sok emberem van. De önök viszont igen. Tehát... De ilyen szempontból nekem is sok emberem van, mert én is nagyon sok Dajs embernek Tamás voltam embere? A munkatársa, meg ő az enyém. Nem vagyok Dajs Tamás embere. Sok ponton az életünkben összefonódott a munkánk, eznek még egészen nagyon-nagyon messzire, még az 1990-es, 89-es rendszerváltoztatása visszamenőleg van múltja, de sok a közgyűlésben, a Paralimpiai Bizottság közgyűlésében ott ült legalább 10, de lehet, hogy 12 olyan sportvezető, akivel dolgoztam már együtt különböző feladatokban, ők is mind az én embereim ezek szerint, vagy én az övéké. Látja, tudom, én kérdezem, tehát ezzel nem kell visszavágnia, hogy most is arról beszélgetünk, hogy elnökség, múlttal mi lesz, bizalom helyreállítása, muszáj ezt megtennünk, hiszen ilyen hónapok után vagyunk túl, de mennyivel tisztességesebb lenne azokkal az emberekkel szemben, akik ezekben a percekben is edzenek, és erőn felül, és valószínű, akik mondjuk közel állnak hozzájuk, ők tudják igazából azt mérlegelni, hogy milyen erő kell egy parasportolónak ahhoz, hogy teljesíteni tudjon. Szóval, hogy igazából róluk kellene, hogy szóljon ez a történet, és nagyon jó lenne, ha innentől kezdve róluk szólna. Értük, mit tud tenni? Például ön hisz az egyenlőségben? Egyetértünk a tekintetben, hogy róluk kell beszélni, tegyük is ezt meg. Egyenlősdiségben is, ha nagyon akarjuk, akkor én hihetek, egyenjogúságban sokkal inkább hiszek, de ne lovagoljunk a szavakon. Elmondtam az elnöki programomban, nyilvánvalóvá is tettem, két pontot hagy emeljek ki e tekintetben. Az egyik, nem fogyatékos sportolókról szeretnék beszélni, hanem egyenjogú sportolókról, sőt, sportolókról. Ez az egyik. A másik, ami egy fontos pontja volt a programomnak, és egy kis marketinges szemlélettel, hogy hozzam szóba itt is, ez pedig úgy szólt, hogy paralimpiát Budapestre. Ugyanis én a paralimpiát a világ legnagyobb szemléletformáló projektjének gondolom, egy szemléleti akadálymentesítésnek. Egy olyan programnak, ami során vendégül tudnánk látni itt Magyarországon több mint 8000 fogyatékkal élő sportolót. De 24-es pályázatunkban ez... Evidencia, hogy benne van. 88 óta olimpia és paralimpia egy városban van egymás után, de szerintem nem feltétlenül mindenkinek a fejében van ez így meg. Ha olimpiát fogunk rendezni, akkor paralimpiát is fogunk rendezni. De akkor ez nem az ön programja, ez attól különálló történet. De annyiban most. Az én programom, hogy én ezt tűzöm a zászlóra. Én azt mondom, hogy paralimpiát rendezni Magyarországon fontosabb, mint olimpiát.
Az egyenlősdire visszatérve, ha valaki nem tudná, hogy Dajcs Tamás nyilatkozata váltott ki nagy visszhangot, amikor azt mondta, hogy ő nem hisz az egyenlősdiben, egyenlősdiségben, amikor ugye arról volt szó, hogy miért kapnak magasabb juttatást, több juttatást a nem fogyatékkal élők, és miért kapnak kevesebbet a fogyatékkal élők. Ön szíve szerint ezt kiegyenlíteni, vagy jó lenne mondjuk a 70-30%-os, tehát a 100, illetve a 70%-os arány, a 30 különbség? Van ugye egy percem, hogy ezt nagyon gyorsan összefoglaljam. A magyar állam közvetlenül, a magyar költségvetés közvetlenül egy sportolót három módon támogat, klubjár szövetségén keresztül, másképp is, de ez nem érdekes, Gerevics ösztöndíj, beszéltünk róla. Életjáradék, ezt minden 35. évét betöltött paralimpiai, olimpiai érmes kapja halála pillanatáig azért, mert dicsőséget hozott az országnak, ezt ma egyenlően kapják az olimpiai és paralimpiai érmesek. És az egyszeri jutalom, az ami az után. Olimpia vagy paralimpia után jár, ez a jelenleg hatályos szabályozás szerint 150. Tehát felét kapja egy paralimpiai aranyérmes annak, amit egy olimpiai aranyérmes kapott. Most a ezt törekvés növelni a kell. 70-100. A törekvés mi az lenne, első... Ha 100-100? Vitassuk meg. Szerintem... Ön melyiket szeretné? Én azt szeretném, ha mennénk a 100 felé. Lépjünk először mondjuk a 70-re, vagy a 80-ra, vagy a 75-re. Miért? Azért, mert vita van a tekintetben a sportvilágon belül, hogy ennek így kell lennie, vagy nem így kell lennie. Ez egy nagyon leegyszerűsített vita, én nem szeretem a leegyszerűsített vitákat. Nyilván tőlem mindenki azt várja el, hogy én azt mondjam, hogy 100 és 100, és én boldog lennék a 100 és 100-zal. De és ha nem van mondhatja? Hát azért, mert nem én vagyok az egyetlen szereplő ebben a vitában. Mert a költségvetés adja a pénzt. Ez rendben van, de attól még kiállhat, hogyha komolyan gondolja, hogy a 100 gondolja, és 100. Gondolja, hogy nem fogok kiállni, ha nem. Van erre lehetőség. De nem tudom, hogy mi mellett akar kiállni. Hát a 70-100 vagy a 100-100 mellett? Nem fogok számok mellett kiállni. Amellett fogok kiállni, hogy az 50-et növeljük, amilyen közel csak lehet, és miért ne lehetne 110-100, de most természetesen túlzásokba esek. Amellett fogok állni, hogy ezt növeljük. De tisztában vagyok azzal, hogy egyébként a magyar sportvilágnak, meg talán a magyar közéletnek egy jelentős része nem így gondolja. Azt gondolja, hogy van teljesítmény és teljesítmény között különbség. Mondhatnék itt most sportvezetőket, de nem akarom ide citálni őket, akik azt mondják, hogy ez nem így van. Egy fogyatékos... Ez egy létező vita, hogy teljesítmény és teljesítmény között különbség van? Hát hogy ne lenne létező vita? Az egyéni olimpiai bajnok sem ugyanannyi jutalmat kap, mint egy csapat olimpiai bajnok, még akkor is, ha kettes hajóban ülnek, tehát ketten vannak, vagy 13-an vannak. De most nem erről beszélünk, hanem egyéni-egyéni, vagy csapat-csapat? Nem, erről beszélünk, mert teljesítménykülönbségekről beszélünk. Azt mondja a szabályozás, hogy egy kétfős hajóban nem ugyanaz a teljesítmény olimpiai bajnoki címet nyerni, mint egy fő, mint okay, ezt de én azt mondom, hogy kétfős nem fogyatékkal élő, kétfős hajóban fogyatékkal élő. Tehát, hogy itt ne legyen különbség. Abszolút egyetértek, ha meg lehet tenni, tegyük meg, én leszek az első, aki ezt a zászlót fölragadja és magasra tartja. Csak azt mondom, hogy ebben a vitában nem vagyunk egyedül, ebben a vitában nem mindenki ugyanazt gondolja, még a sporton belül sem mindenki ugyanazt gondolja. Szívesen adok teret annak, hogy ezt a vitát lefolytassuk. Én köszönöm, meg szívesen fogadom ezt.